most következik Kós János! Kapitány, kapitány, van ilyen rakomány, se vedőr, se áttár, kapitány. Kapitány, őrnagy úr, zászlós úr, kapitány, itt maradt a tár. Kapitány. Ez az állat, ez lesz az én meglepetésem. Ezért volt sötét. Itt, ahogy te fel fogsz lépni, már nem is fog kivilágosodni. Te jó pofa vagy. Megvan neked őszintén, én, aki nála jár. Tudod, ne, mikor, ne, ne, 1960-ban, na igen, amikor Walter Rubik, már hülye vagyok. Na mindig beledumálsz. Amikor itt volt Vico Torriani, na, és igen. Utána te fölléptel a Zenakadémia, és mondták, menjünk el, van egy fiatal srác, csodákat tesz. Apukám Alfonso Elvit, Isten nyugodtan, betett a nézőtérre, bár ne tette volna, mindegy, nem érdekes. Fölléptek nagy sztárok, és csak tök sötét. Na mit énekelte? Kérlek szépen, meg fogsz döbbenni, minden kósnótát kívülről tudok. Most ez ezt tényleg higgyék el, hogy amikor én dolgoztam mindig az édesapjával, Alfonsoval, drága Józsikával, akkor ő mindig ott volt, kisrác volt, ugye, még az első boszniai okupáció után. Szóval ott volt mindig, és minden egyes koncertet így ott állt oldalt, és még most, ha azt mondanak egy számot, hogy 1965-ben én mit énekeltem, ő tudja minden három verszakot, én egyet sem. Most meg fogom mutatni, hogy hogyan futottam, hogyan lettél sztár 1960-ban sötét, mint Vico Torriani, úgy jelentettek. Meg, hogy és tudod, mit érdekeltél először? Na. Tu sei romantico. Én tudom. Fog énekelni. Tu sei romantica, amarti per la vivere, sempre mi la città, felicità, di com'è. Vagy például, például. Emlékszem még arra a dalra, amit Domenico Montalbán is énekelt, és énekelt az, hogy come prima. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la mia vita, ti darò. Nagyon szép. Penso al sogno, arrivederci, ancarecciarti. T'avrà sogno di pensare, o per te. Ez az én ünnepem! Vannak dalok, amik meghatják az embereket. Szóval van, ami szinte sírásra fakasz, mint a Birincsi Tivadar Istenjük az éneket, hogy apuka, gyere haza, kérlek szépen, ez megható. Hogy gyerek van, kutya van, család. Igen, hát általában kisgyerek. Igen, az nagyon az megható. Volt neked ilyen nótán? Miről beszél, a síratelefon. Hát a Domenico Modugno, igen, hát az nagyon megható dal. Nagyon szeretném ezt a dalt komolyan végig énekelnéd, és tényleg most nem rögcsérnék. Mutassuk a közönségnek azt az dolgot. Nekem semmi közöm a dologhoz, miről beszélsz? Kész, semmi, énekel a dal, de tényleg nagyon szeretem a Modugnónak a dalát. Piangia telefonon, gyönyörű a dal, és lírai, és van benne érzelem, és emberi dolgok vannak benne. Nekem volt egy esetem, mindegy, nem akarom most belemenni, kérlek. Annika, énekelt. Menj oda ki oldalra? Kész. De tényleg ne? Semmi, ott sem. Ne szólalj meg. Nem képzeled. Jó. Hát akkor. Halló? Kislányom, küldjed az anyukát, s mondd meg kérlek szépen, várom válaszát. Szerbusz bácsi, már megint te telefonálsz, nagyon furcsa a liek lépcsőt másszál. Te vagy az a balonkabát nyitogató, hát megmondom őszintén, egy nagyobb rakétát is látom. Hívjad, siess hát, biztosan elűzöm a válaszát. Nem tud most jönni, mert nagyon liheknek egy bácsival, valami krimit nézek, az a film, hogy szájban templár. Hát, hívjad, milyen a szobád? És mondd meg nékem szépen. Milyen a szobám? Szobakonya 60 centisel 2 méter, és benn van a klotyó is. Kézed a bukra, Mancsi éri ráül. Hát akkor át szól, mint uborkára nyerste. Képzeld el! Kérlek, segíts hát, én úgy szeretlek téged. Ezt nem mondtam, az jobb van ének is, nem érdekes. Menj a bűnös francba! Nekem mondtad, Jani! Vége, vége! Elnézést, ezt nekem mondtad, hogy, én barom vagy. Azt mondtam, hogy én barom vagy, igen. Neked mondtam. Akkor jól hallottam, csak azért kérdeztem.
Nem, még azt hiányozna, hogy... Jaj, hát egy, hát egy jó kedve ember, hogy egyébként, ugye, Jani? Láttalak magyar notát, énekelj a kis... Na nem, piros, nem énekelsz magyar notát. Magyar notát nem énekelsz. Itt nem énekelsz magyar notát. Itt nem lett magyar notát, akkor itt fogok énekelni. Engedek, egy kitűnő vendégművész behívjak. Hát nem képzeld, meghívtuk a kedvedéket. Hát ne hülyeskedj. Oltáris Lampos Béla, az állami operáz magánügye. Az állami operáz? Igen, az állami operáz saját fogottyának tekinti. Maragasztották föl, és még egy kicsikét csinítják. Ja. Minek a muskát így, ha babám nem hallja? Van a szeretőmnek, két szóba meghallja. Nyíregyházi templom torony, lenged ez a szélben. Éhes vagyok, édesanyám, reggel is, meg délben is. Elég! Van nekem egy, barna kis angyalom. Van nekem egy sárga kis angyalom. Ha barna, ha sárga, csak szorítson a spárga a levesbe. Hey! Elég! Elég! Kifele!